Na csoki, random dolgok Pepiről! Nem tudok biciklizni. 3-szor tanultam meg, és mielőtt valaki elkezdené, hogy nem lehet elfelejteni, de el lehet. 3-szor is el lehet felejteni. Legutoljára 7 évesen bicikliztem, és beleestem egy árokba. Szabadidőmben énekelgetni szoktam. Ez borzalmas volt, de egyébként esküszöm, hogy tudok. Az egyik kedvenc film kategóriám, fajtám, nem tudom, hogy mondják ezeket, az a testhorror, illetve a pszichológiai horror, de az ilyen paranormális, szellemes, ijesztő, bohócos, figurás dolgokat egyszerűen nem bírom nézni. Azoktól kiráz a hideg, de amikor mondjuk valakit szépen lassan kiboncolnak, felvágnak, miközben nem akarja, azt én így fogom végignézni. Én 1-től 5-ig furujáztam, és 1 évet pedig fuvaláztam. Azóta is egy dolgot tudok eljátszani a furuján, az pedig a magyar népmeséknek a főcímdala. Imádok rendet rakni, bárhol vagyok, kivéve otthon. Otthon egyszerűen nem vagyok hajlandó, gyűlölöm, nem szeretem. Ha átmegyek valakihez és látom, hogy rendetlenség van, azt én 1000 örömmel elkezdem összepakolni, de itthon ne hiszemsetek rám, nem, én ezt nem fogom megcsinálni. Én gyűlölök klubokba járni, de annál inkább technóra. Tehát, hogyha valaki mondja, hogy gyere velem révre, én már ott állok az ajtójában a déves outfittemben, így vagyok, hogy na, mehetünk, hello! De ez fontos tudni rólam, hogy én mindig úgy megyek révre, hogy soha nem iszom, nem cuccozom, én rám lehet mutogatni, úgyhogy úristen, tényleg van valaki, aki minden dolog nélkül jól tudja magát érezni egy réven, és fönn tud maradni reggel 7-ig, miközben este 10-re ment? Hello, that's me! 3-4 éve tanulok pszichológiát önszántamból, és már tanfolyamokat is végeztem el, de amúgy semmit nem akarok vele kezdeni.